Sziasztok, ez itt a Belemenés a Handball Expert kézilabda oldal podcast. Engem Víg Martinnak hívnak, ma Furák Dániellel és Hellei Zoltánnal fogunk beszélgetni a magyar válogatott olimpiai negyeddöntőjéről, amelyen 26-22-es vereséget szenvedtek a lányok Norvégiával szemben. Hát nyugodtan mondhatjuk, hogy közel volt a bravúr, majd nyilván belemegyünk a részletekbe, de azért a norvég csapat nem játszott úgy, ahogy szokott, mi pedig azért jobban játszottunk, mint amit talán el lehetett várni, főleg mondjuk védekezésben, de mégis lehet bennünk hiányérzet, mert ez az a meccs volt, Cikora Melinda szavaival élve, amikor lehetett volna esélyünk a norvégok ellen talán 10-ből egyszer. Hú, hát igen, ugye most még elég friss az élmény. Az a kezdem, hogy egyébként 5 gólos vereséget tippeltem, de pontosan egy teljesen más forgatókönyv szerint, méghozzá olyan, hogy mi mindent megteszünk, a norvégok végigvezetnek, és aztán a végén ők tartalékolnak. Hát nem így volt, és ennek nagyon örültünk egyébként. Hát az a durva, és hát az a legrosszabb az egész, hogy már tényleg elkezdtük elhinni, hogy itt van keresni valunk, és az a durva, hogy ezen a mérkőzésen viszont volt tényleg keresni valunk. Szóval ez pontosan az a mérkőzés volt, amikor abszolút verhető volt ez a norvég válogatott, és nem is tudom, ki mondta, talán Elek Gábor, vagy nem, most nem emlékszem az interjúkra, hogy igazából ha ma bármelyik más csapat jött volna velünk szemben, akkor azt elkaptuk volna, ebben biztos vagyok én is egyébként. Az a rossz, hogy pont ez a norvég válogatott volt ellenünk, akik még rosszul játszva is sajnos jobbak voltak nálunk, pedig tényleg nagyon közel volt. Hát kár érte, de azért tanulságos volt ez a mérkőzés, meg az egész olimpia, de erről úgy beszélünk még. Hát igen, hát erről a mérkőzésről akkor én is annyit mondanék, hogy azért gratulálni kell a csapatnak, mert tényleg nagyon jó hozzáállással vetették magukat bele a küzdelembe a nagy esélyes norvégokkal szemben. Tényleg ugye nagyon jól kezdtünk, utána volt az a rövid zárlat, amikor ugye a norvégok zsinórba szerezték a gólokat, de ott is lehet, hogy egy másik csapat, aki valamivel ugye gyengébb, mint az ellenfél, akkor ott összeesett volna, de a magyar válogatott utána is meg tudott újulni, és tényleg a második fél időt, ahogy kezdtük, ott szerintem sokan elhittük, hogy itt tényleg lehet keresni valók. Nagyon idegesek voltak ugye a norvégok, sok labdát elszórtak, ugye látszott, hogy valószínűleg azért nekik nagyobb a tét, ha itt esetleg nem jön össze a dolog. Úgyhogy hát kár érte tényleg csak. Igen, ugye az a 46%-os helyzet kihasználásra azért egy norvég válogatottat ugye nem lehet megverni, de összességében azt mondom, hogy egy norvég válogatott ellen valami ilyen mentalitással, ilyen hozzáállással kell pályára lépni, hogy ma a csapat megtette. Bocsánat, közben eszembe jutott Szőlősi Zácsik, Szani mondta ezt egyébként, ő nyilatkozta ezt, hogy amivel tökéletesen egyetértek, hogy bármely csapat ellen itt esélye lettünk volna. Még ezzel a lövő statisztikával is egyébként, ami sajnos egészen rosszkor jött, az, hogy például hogy a szélsőink ma abszolút betlisztek sajnos, ugye 6 zicser is kimaradt, ha jól emlékszem összesen a szélekről, és ezek mind zicserek voltak, tehát nem az volt, hogy kisszögből meg ilyenek, hanem volt kapucsa szembeni, és pont ma nem muzsikáltak a szélsők. Hát így nehéz meccset nyerni a világ legjobb csapat ellen, és hát ugye a mumusunk ugye bejött a végére, a Lunde, aki aztán lehúzta a rolót, és igazából ő nyerte meg a mérkőzés szerintem a norvégoknak, és emiatt azért tényleg az van bennünk, hogy hát basszus, kár érte. Igen, meg egyébként, amit Dani mond, a mentalitás, az nekem abban látszott nagyon, hogy ugye volt, az elején remekül kezdtünk, aztán 6-3 volt a mi oldalunkon, és utána jött egy olyan sorozat, amikor a norvégok számolatlanul szerezték egymástán a gólokat, és ugye akkor azt éreztem legalábbis én, hogy innen az a logikus forgatókönyv, hogy akkor gyorsan közé tesznek egy 6-8 gólt, és akkor utána ugye elcsordogál a meccs a szokott mederben, és nem ez történt, hanem abból a gödörből azért ki tudtunk ecmeregni, és utána visszahoztuk abszolút X-esre a meccset. Én azt láttam, hogy most azért a mentális része a felkészítésnek is elég jól sikerült. Igen, hát ezt majdnem mindenki elmondta az interjúban, Bordás Rikától kezdett tényleg mindenki, hogy úgy mentek ki ma, hogy játsznak egy jó meccset, tét nélkül tulajdonképpen, nyilván megint idézőjelben tét nélkül, és ez látszott, hogy ez a felszabadultság, ez azért valahogy a magyar válogatott szempontjából nagyon releváns a teljesítményre nézve, mert amikor ilyen mérkőzéseket játszunk, akkor valahogy mindig jobbak vagyunk, ha viszont már úgymond valami komoly tét van, akkor viszont azért vannak bizonyos emberek, hogy ma sem volt mindenki jó természetesen sajnos, de igazából én nem kritizálnék senkit sem,
mert egy mai mérkőzés után szerintem nem lenne irdomos, úgy nagyjából, itt sokan, nem tudom, Háfrát vették elő például most, olvastam a kommenteket, pedig azért, ha nyilván nem játszott jól, vagy ha nem játszott tökéletesen, de azért csak adott azt hiszem 4 gólpassz például, meg kiartott, meg lőtt gólokat is, szóval én ma nem vennék ilyen szempontból senkit elő. De hát igen, amit mondtál, egy teljesen logikus forgatókönyv lett volna, úgymond, hogy egy azt mondja, 5-0-át vagy 6-0-át produkáltak a norvégok a 6-3 után, és pontosan ma, a mai válogatottunkat jellemezte az, hogy fejben és szívben is nagyon ott voltak, hogy nem törtek meg, és még ugye az utolsó 15 percig, utolsó 10 percig azért nyitott volt ez a találkozó. És egy kicsit furcsa is ez ugye, hogy játszottunk most 6 mérkőzést, az első 3-at azt ugye elvesztettük, ott tényleg nagyon mindenki le volt törve, és tényleg egy-két nap alatt akkor át változott itt a dolog, mint hogyha ezen a mérkőzések között, a vesztes és a győztes meccsek között eltelt volna, mit tudom én, több hét vagy több hónap, de nem. Itt tényleg 2 nap alatt nagyot fordultunk olyan irányba, hogy sokkal jobb teljesítmény jutottunk, mint az első 3 mérkőzésen. Ugye, tehát az a kérdésem arra, hogy kíváncsi, hogy a coach melyik a csapatnak az igazi arca az első 3 mérkőzésen mutatott teljesítmény, vagy pedig itt a következő 3 mérkőzésen, mert attól függetlenül, hogy ugye kikaptunk, ez majdnem ezt mondom, egy győzelemmel ér fel, mert azért a norvégoktól 4 góllal kikapni, az ugye nem sok csapatnak adatik meg, hogy szoros meccset tud játszani velük végig. Ugye mind a 2 fél időben, azt mondom, csak 2-vel jártak a norvégok, és tényleg hajráig azért meg volt az esélyünk arra, hogy akár megfordítsuk a mérkőzést. Ez egyébként egy érdekes kérdés, ami feszeget, mert valószínűleg az a válasz, hogy picit mindkettő, tehát hogy a magyar válogatottra az utóbbi években tényleg ez a jellemző, hogy tudunk úgy játszani, hogy gyakorlatilag bárki ellen van esélyünk, és tényleg a világ legjobb csapatait is képesek lehetünk adott esetben meglepni, meg úgy is, hogy nálunk kategóriák vagy gyengébb együttesek is meg tudnak minket szorongatni. Tehát, hogy valahogy nyilván az lenne a cél hosszú távon, és majd talán pár szóban érintjük a következő olimpiai ciklus, szóval az lenne a cél talán erre a következő 3 évre, hogy ebben egy kis konzisztenciát létre tudjunk hozni, tehát hogy ne legyenek ekkora amplitúdói meg kilengései a teljesítménynek. Hát ekkora amplitúdok, ahogy mondod, igazából ezek a hullámok inkább, és nem természetesen ez nem degradáló vagy negatív, de a női kézilabdázókra érvényes leginkább, szóval ott vannak a legnagyobb teljesítmény különbségek, akár adott mérkőzésen, vagy adott rövid mikrociklusokon belül is, mint ahogy láthattuk is egyébként. Tehát ez a mai csapat, ez biztos, hogy benne a csoport, hát mondjuk csoport másodikként jött volna tovább az olimpiáról egyébként, ez a teljesítménnyel, mondjuk így, bár szerintem ezzel a maival az oroszokat is meglephettük volna, de ugyanakkor láthattuk, hogy ugye még a fogadóirodák szerint is esélyesebbek voltunk a braziloknak, akiket egyébként ugye azon a híres 2 felkészülési mérkőzésen is megvertünk, akik agyonvertek minket, sajnos, nincs erre jobb szó, és hát ugye a franciák ellen is mondhatjuk, hogy hát közel volt meg ilyenek, de azt a meccset meg kellett volna nyerni igazából, mert ugye mindenki tudta, hogy milyenek a franciák, meg ilyesmi, és akkor ugye pont az arról beszélünk, hogy hát akkor nem a norvégokkal játszottunk volna, hanem egy másik csapattal, mondjuk Montenegróval, vagy Dél-Koreával, vagy ilyesmi, és aztán most arról beszélgethetnénk lehet, hogy hú, basszus, elődöntőbe jutottunk, hát erre senki nem gondolt, pedig ez nem sok kellett egyébként, ha belegondoltok, mert annyi kellett volna, hogy megverik a brazilokat. Tehát ami kötelező nagyjából. Szóval ezért is dühítő ez igazából, és most azon szomorkodunk, hogy majdnem megverik a norvégokat, és ha belegondoltok, az első 3 meccs után pedig itt temetői hangulat volt, és mindenki mindenkinek a fejét követelte, mi is egyébként, és aztán ugye olyan, tehát nagyon megváltozott az egész, és igazából ami pozitívum, hogy valószínűleg Elek Gábor hallgatja az adásunkat, mert hát beállóban már nagyon jók voltunk egyébként, azt hozzá kell tenni, ami meglepetés volt, hogy a Bordás Réka végre úgymond szerintem hozta azt, amit ő tud, mert ő benne ez benne volt, Kisföld Anott is nagyon jó volt, jól szállt a mérkőzésben, meg jól kezdett, úgyhogy ennek örülünk. Igen, azért azt nem hiszem, hogy Elek Gábor tőlünk inspirálódik, de ki tudja. De a viccet félretéve, hogy láttátok, ugye mivel léptünk előre ezen a mai meccsen? Az biztos, hogy a beállójáték az egy olyan faktor volt, amivel szerintem picit még a norvégokat is meg tudtuk lepni, mert
mert azért nagyon-nagyon sok esetben, nem csak a végigjátott akciók esetén, hanem egyébként is azt láthatok, hogy gyakorlatilag üresen van a beálló, tehát mintha erre a játékelemünkre nem készültek volna, az ő szempontjukból jogosan, mert hogy eddig gyakorlatilag ez a poszt teljesen lyukas volt a magyar válogatottnál. Viszont ugye a másik oldala az éremnek az meg az, hogy szélről, ami eddig gyakorlatilag a legstabilabb pozíciónk volt, borzasztó rossz meccset hozott, mind Lukács Viktória, mind ugye Márton Gréta kihagyott két helyzetet, Sacil utána szerzett egy-két gólt, de azért összességében most a szélről nagyon-nagyon kevés jó megoldás jött. Hát igen, mint hogyha most átvette volna a szélsőknek az eredményességét a beállós pozíció, ami hát ugye szerintem mindenkit azért meglepett, ugye Kisfaludy 2-2, Bordás 5 lövésből 4 gólt szerzett, ugye az ő góljaival tudtunk ott a második fél elején egyenlíteni, és aztán egy ízben a vezetést is átvenni. Hát igen, sajnos itt a szélről nem ment. Ugye Lukács Viktória is az első helyzetét általában ki szokta hagyni, aztán most is úgy történt, de utána mindig azért a következőket belőtt, tehát ez most valahogy nem jött össze, hogy az ittszereket is hibázott. Ugye 5-1-jel zárt, ez most nem az ő mérkőzése volt, de ennek ellenére is, hogy ugye szélen most nem voltunk olyan eredményesek, mint az elmúlt mérkőzéseken, ugye így is versenybe tudtunk tenni, és szoros meccset játszani. Ugye itt beszélgettük, én nem figyeltem, a mérkőzés után derült ki, hogy Kluber Katrinő sérült volt, de egyébként szerintem látszott a csapaton, hogy ő nem játszott végig. Szerintem bár jól kezdett, nagyon egy lendületes góllal kezdett, ugye utána volt két hibázott lövése, de utána nem játszott, azt hiszem ez edzői döntés, de mint kiderült, kisebb sérülése van, úgyhogy ezúton is mélebbi gyógyulást kívánunk. Viszont az ő szélső játék, amik ugye arról egy kicsit morbid is beszélni, mert is nem szélső, de azért lehet, hogy most jól jött volna. Legalább Lukács Vicának egy kis pihenőt adni, 5-10 percet, hogy kicsit összeegy a gondolatait, és aztán új út erre visszaküldeni, hát erre nem volt lehetőség. Ilyenkor lehet esetleg elgondolkodni, hogy nem lett volna jobb esetleg egy Kovács Anett, vagy Csibe esetleg, de az, hogy ugye teljesen egyedül maradt most a pozíció, mert ugye nem volt más balkezes, ugye Kisnikit gondolom nem akarták teljesen bevetni. Nála pont ez volt szerintem a viccán ez a mérkőzés, ami a Norvégon a 10-9, hogy 10 meccsből azért 9-szer esélytelenek vagyunk, és egyenesélyesek, hogy viccánál viszont 10 meccsből egy rossz, és hát ez pomba volt sajnos. Igen, nekem egyébként pont ez az ott eszembe, amit mondtál, hogy érdekes az, hogy ezen az olimpián a magyar válogatott tulajdonképpen a sérüléséből, a kimaradásokból jól jött ki, ugye ezt morbid így megfogalmazott, de ugye azzal, hogy Szucsánszki Zita és Kovacsics Anikó kiesett, ugye Válmos Petrának kellett előre lépni, aki szerintem fantasztikusan jó olimpiát hozott 20 évesen, és ugye Tomori Zsuzsannának is jóval nagyobb szerepet kellett vállalni a támadásban, aki meg hát szerintem tényleg egészen elképesztő volt, tehát amit ő ezen az olimpián támadásban, védekezésben nyújtott vezéregyeniség tudott lenni, az elképesztő. Igen, és hát ami számomra tök jó volt látni, mert azért Tomori Zsuzsa úgy általában 10-ből 9 meccsen, hogy ezt a formulátumot használjuk, ő nagyjából teljesen ugyanazzal az arccal játsza végig, és ma láttuk, hogy örül, és majdnem, hogy tombol az ő szintjéhez képest, nem egyre szokott, és ez tök jó érzés, mert látszott, hogy nagyon fontos neki is ez a mérkőzés, és hát tényleg csak szuperlatívuszokban lehet az ő teljesményről beszélni. Ugye jobbkezes jobb átlövőként is megállta a helyét, védekezésben is rengeteget segített, szóval ő tényleg az egyik legjobbunk volt az olimpián, és ezúton is gratulálom neki, szóval őre nagy szükség volt. Igen, és talán az első három mérkőzésen, amikor ugye nem sikerült jól játszani, meg tényleg nagyon gyengék voltunk, akkor hiányzott igazából egy vezéregyéniség, de Tomori így a legutóbbi három mérkőzésen tényleg összefogta itt a fiatalokat, ugye ő volt az egyedül, aki már szerepelt olimpián, úgyhogy tényleg én is gratulálok neki, mert a végén tényleg nagyon jól játszott, és minden rutinját hozzátett a csapat sikeréhez. Igen, én is azt láttam egyébként, amit te is mondasz, amit ti is mondotok, hogy azzal, hogy ugye a Kovacsics-Szucsánszki páros kiesett, ugye ők lettek volna talán így ennek a csapatnak a vezérei, mármint ugye nyilván csapatkapitánként is mondjuk a Kovacsics Anikó, de hogy ők ugye nincsenek, így Tomori Zsuzsa és Zácsik Szandra, mint a két rangidős ebben a keretben, ők léptek elő, és mind a ketten azt kell, hogy mondjam, hogy tudták vállalni a felelősséget, mert Zácsik Szandra is nyilván hibázott lövéseket, meg voltak azért ilyen érthetetlenebb eladott labdái, de azért nagy egészét tekintve ő is jó teljesítményt nyújtott, attól fogva, hogy ugye elő kellett lépni egy vezérként.
Hát igen, egyébként igen, egyetértek, és ami ugye elgondolkodható, hogy ugye tulajdonképpen rengeteg kritikát kaptak a balátlövőink, ő is, és Háfra Noém is, az tényleg, hogy rengeteg labdát adtak el, viszont azért hozzátenném, hogy a posztjukon náluk jobb játékos most nincs, szerintem, legalábbis én így gondolom. Tehát nagyon nem az volt, hogy miért vittük ki Háfrát vagy Zájcsukot, mert ott van XY, mert nincs ott XY. Szóval ők a legjobbak a posztjon, és azért úgy nagy átlagot nézve szerintem azért nem voltak rosszak. Fontos gólgat lőttek, hát a Sanyi mai indulása az pedig számomra egy szenzáció ért fel, mert labdát szerzett, és végigrobogott, mondjuk így, és fantasztikus gólt lőtt, és ugye ez is híret adhatott szerintem a másik fél időre, hogy hát basszus, van itt keresni valunk, és hát igen. Hát és talán ugye csak a lövések pontossága az, ami igazából nem sikerült, tehát hogy az Ázsi is 12 próbálkozásba 5 gólt szerzett, ugye láttuk, hogy amikor tényleg jó eltalálta a sarkot, akkor nagyon nagy gólokat tudott szerezni, ugye sok labdát fölélőd, de abból, hogy vállalkozott, abból az látszódik, hogy tényleg, hogy próbált a csapatnak az egyik vezéregyenisége lenni. Hát persze nyilván minden lövésből nem lehet gólt szerezni, próbálkozott, mindig ugye a végén az utolsó helyet, tehát a labdának az útja az nem mindig jött össze neki, de ettől függetlenül szerintem ő is nagyon oda tette magát. Pár szóban beszéljünk azért a norvégok játékáról is, ugye arról beszéltek itt a felvezető műsorban, akár az N-sporton, akár ugye itt különböző privát beszélgetésekben is, hogy ugye az lehet talán egy előnye, vagy hát egy bizonyos pozitív aspektusa a magyar válogatott felkészülésének, hogy Danyi Gábor vagy Görbic Anita személyben olyan edzők ülnek a padon, akik azért ismerik a norvég játékosokat, a magyar csapat tagjai is ismerik a norvég játékosokat, és azért szerintem ebből tudtunk profitálni, mert ha megnézzük mondjuk a Magyarországon játszó játékosokat, azért nem villogtak igazán, ugye Oftedának kifejezetten rossz meccse volt, ő bármilyen kiváló játékos egyébként, azért nála benne vannak ezek a homály mérkőzések, ugye ezt a Győrben is láttuk tapasztal azért alkalmanként. Christiansennek voltak jó megoldásai, de azért ő sem volt az igazi. Nora Mörk, ugye, aki szintén játszott Magyarországon éveket, ha jól emlékszem, egy vagy két gólja volt, tehát hogy ilyen nagyon-nagyon minimális gólszámmal játszott. Úgyhogy Bratzett volt talán az, akivel igazán nem tudtunk mit kezdeni, meg Szolberg volt, aki azért a szélről érkező lövéseknél kottából olvasta a megoldásokat, szóval mintha ez a része a felkészülésnek jól sikerült volna. Hát az meg, hogy a norvégok ennyi labdát adnak el, azt szerintem gyakorlatilag máskor tornánként szoktak kis túlzással ennyit eladni, szóval valami nagyon nem működött most náluk, ezt lehetett volna kihasználni talán. Számomra úgy tűnt egy kicsit, mintha nyilván nem, de mintha buliba érkeztek volna, vagy mintha átbúztak volna az éjszakát, mert tényleg olyan elképesztő hibákat csináltak, amelyek azt mondom, hogy érthetetlen voltak olyan játékosoktól, akik egyébként tényleg a világ elébe tartoznak. Egyébként ez visszás is, tehát ez kontraproduktív is, hiszen nyilván, hogyha a norvégok ismernek, mi ismerik a norvégokat, akkor ők is ismernek minket, hiszen ugye azért Győrben rengeteg játékos együtt játszanak, ugye a Fradi mérkőzésen is ugye ezek a párharcok előjönnek. A legnagyobb pozitívuma, vagy győztese inkább szerintem a kapusok voltak, ugye, a norvég kapusok, akik tényleg sajnos szélről, ugye, hogy egyrészt ugye Lukács Vicát ugye levették a pályáról tulajdonképpen, ha éppen nem mellé lőtte, és hát ők voltak szerintem a legjobbak, tehát ha norvég kapucsok nem védenek így, akkor ez a mérkőzés tényleg abszolút máshogy alakulhatott volna. Sajnos pont nálunk volt az, hogy a kapus teljesen nem volt az igazi, egy pontos védésünk volt, de nem dominálta a mérkőzés azt, hogy a sajnos Bíró Blanco nagyon, nagyon jó napot fogott volna ki. Voltak fontos védések, de nem ez befolyásolt a mérkőzés sajnos, hanem igazából pont az, hogy a végén Lunde bejött, és hát azért rutinja az aranyat ért, és nagyon sérhet ennek a norvég válogatottnak. Szerintem a norvégok azért könnyebb mérkőzésre számítottak ellenünk. Ugye ezt a fogadóirodáknak az esélyeit megnézzük, a 4 negyed döntő közül messze a mi mérkőzésünk volt úgymond a legesélyesebb a norvégok, hogy meg fogják nyerni. Amikor ugye elég jól kezdtük a mérkőzést, utána a norvégoknak kellett váltani abba, hogy megfordítsák a találkozót, és szerintem kicsit idegessé is váltak, hogy ebből adódott ez a sok eladott labda, és azért látott rajtuk, hogy lehet, hogy nem ezen a mérkőzésen annyira, de hogy összességében nagyon meg szeretnék nyerni ezt az olimpiát,
és a magyar válogatott azért nagyban megnehezítette a dolgokat, hogy olyan görzsülékenyen játsznak, mint a előző mérkőzéseken. Ugye Norjókban játszottunk egyet az olimpia előtt, amit ugye nem láttunk, de azt így a hírekből, amit úgy kiszivárogtak, azt láttuk, hogy ott nagyon simán nyertek a norjók, és azt hitték, hogy akkor itt van ez a mérkőzés is simán meg lesz. Hát nagyon meg kellett nekik dolgozni ezért a győzelemért. Abszolút, egyébként megnéztem akkor esély kedvéért magamért 3 gólt szerzett, de ez így is talán elmondható, hogy nem nyújtott ő sem kiemelkedő teljesítményt. Arról beszélgettünk itt egy pár perccel az adás előtt, vagy hát a felvétel kezdete előtt, hogy ezért valamilyen szinten törvényszerűség is van abban, hogy mondjuk a Katrine Lunde bejön 20 perccel a vége előtt, és ugye amikor már fáradnak a játékosok, mindenki picit a tutihoz próbál nyúlni, akkor ő azokat olvassa meg, meg ami konkrét szituációról beszéltünk, ugye, hogy ott talán javítsatok ki, nincs igazán, de hogy egy gól volt a különbség, és akkor Vámos Petra állt oda 20 évesen az extra klasszis kézilabda történeti jelentőségű karrierrel rendelkező Katrine Lundéval szemben, és hát valahol törvényszerű, hogy mellé dobta. Igen, erről beszéltem, ezt pont elmondtam, hogy ott, amikor hetes kapnak, akkor felszíszentem, hogy rendben, hogy hetes, de ki fogja lőni. Ugye a Klubbe Katrine eleve egy mérkőzés kivételével azért nem volt annyira magabiztos a 7 métereseknél. Ugye Vámos is hagyott már ki 7 méteres, plusz aki szokott talán satszül. És hát ugye, igen, ez szerintem nem volt a szerencsés döntés egyébként, nem tudom, hogy ez edző utasítás volt, vagy ugye pont a 20 éves első olimpián lévő Vámos Petra lövi a tényleg a kézilabdás ikonjának, és hát ugye ezzel benne van az, hogy hibázik, de van meg belőle, akkor meg mennyire jó döntés, szóval nyilván ez nem csak, tehát nem, ez nem kritika egyébként, csak tényleg benne van az, hogy ilyen szituációban azért az egy nyilvánvalóan egy óriási előnyel indul egy kapus, akinek ilyen karrierje van, meg ennyire úgymond világhírű, és azt hiszem én is kettőbe mehetünk volna ott egyébként, ha belőjük, hát így sikerül sajnos, de ez amikor tényleg ott vagy, és olyan kapucsok állnak veled szemben, mint Lunde, vagy mint mondjuk fociban Buffon, akik tényleg azon kívül, hogy rendkívül jó kapusok, azért olyan sportemberek, akiket mindenki ismer, mert ikonok, tehát példaképek. Kicsit arról szerettük még beszélni itt az adás vége felé, hogy ti mit visztek magatokkal erről az olimpiáról, mert most talán furcsa lesz, amit mondok, de nekem ez az utolsó 3 meccs, ez picit megerősítette azt, amit az előző 3 meccsen éreztem, hogy azért ebben a csapatban, ebben a garnitúrában jóval több lehetőség van, és valahogy olyan megoldást kellene találni a következő évekre, amivel ezt sikerül is belőlük kihozni. Tehát egy kicsit nekem nagyon felemás a kép, de az utolsó 3 meccs nekem azokat a prekoncepcióimat, vagy vélekedéseimet erősíti meg, amit az első 3 meccs után gondoltam. Hát, mondja, Dani, bocsánat. Abszolút, tehát én is, hiába egy torna volt ez az olimpia, de mégis két felé bontanám itt a dolgot az első 3 mérkőzésre, amivel ugye 2 tényleg abszolút vállalhatatlan volt jelentsük, mert tényleg a brazilok ellen is, tehát nem láttam azt, hogy ugye az első perceket leszámítva, hogy itt valami jó fog történni. Az oroszok is átrobogtak rajtunk, és utána, amikor beszélgettünk a 3 mérkőzés után, ugye én attól féltem tényleg, hogy így, hogy kiesett a Kovacsics, a Szucsánszki, hogy a csapat nem tudom, ez hogy fogja majd tudni feldolgozni, hogy akár benne lehet, hogy hazajövünk 5 verességgel, de szerencsére ebből is erőt tudtak meríteni, és a következő részére az olimpiának már sokkal jobb játékot nyújtottak, ami tényleg engem érdekelne, hogy tehát ezt a hullámzást valahogy megszüntető, ne legyenek tényleg ilyen kilengések, hogy bárkitől ki tudunk kapni, aztán bárkit is meg tudunk venni, hogy tényleg az, hogy valami olyan, hogy is mondjam, csak pozíciót megfogni, ami tényleg a csapatnak az erejéből adódik, hogy ott ez a valószínű, hogy a 7. helyen fogunk végezni, hogyha a svédek azt hiszem, hogy megverik Kórát, akkor az olimpián a 7. helyen fogunk végezni. Ugye ez úgymond, azt mondom, hogy a 8 közé jutott csapatok közül ez abszolút vállalható, de tényleg a következő világbajnokságon valamit már tényleg jó lenne látni, hogy egyik pontból eljutunk a másikba, hogy amit a csapat tud, tényleg tudásának a legjavát kihozza.
Hát nem tudom, hogy melyik részéből lehetne nagyobb erőt meríteni, vagyis ugye az első három mérkőzés, amit ugye elvesztettünk, vagy ez a másik három. Szóval nem tudom, engem igazából tényleg az érdekelne, hogy mire számítsunk a jövőben, hogy melyik mérkőzésből lehetne itt úgymond kiindulni. Hát kezdjük azzal, hogy ha a tényeket nézzük, akkor 6 meccsből 2-t nyertünk, és ebből az egyik a tartalékos svéd válogatott volt, ami azért elgondolkodható. Ugyanakkor, amit ugye Gábor is nyilatkozott, hogy a franciáktól 1-et kaptunk ki, a brazil meccs kár, ugye, mert ott azért azt nyerni kellett volna, és úgy is számoltunk, hogy ezt megnyerjük. Az oroszok jobbak nálunk, és akkor ugye a maradék két mérkőzés azért csak megnyertük, és ugye itt is az van, hogy amitől ugye féltünk kicsit, és igazából ez teljesen egyértelmű, hogy ugye, hogy bejutottunk a legjobb 8 közé, most játszunk egy jót a norvégokkal, és akkor ismételten minden el van felejtve. Most tényleg nem, pont ma pozitívak akarunk lenni, szóval nem kezdek ebbe bele, de azért 6 meccsből 2-t nyertünk, amiből az egyik a svéd válogatott ellen volt, akik ugye tartalék voltak. Ez fix. Ugyanakkor ugye láthattuk, hogy a top csapatok ellen is fel tudjuk venni a kesztyűt, és ez nagyon jó dolog. Ugye nem csak most éppen a norvég válogatott ellen, de hát, hogyha megnézik, hogy a franciáktól csak egy gólt kaptunk ki, vertük a szerbeket a selejtezőn, vertük a brazilokat ezen a felkészülés meccsen, szóval igazából ott a helyünk a legjobbak között, de nem a top elitben. És én mindig azt mondom, és mindig azt fogom mondani, és ezt továbbra is fenntartom, hogy ehhez a válogatotthoz kell egy olyan főállású kapitány, aki csak velük foglalkozik. Az, hogy sportpszichológus kell, azt erről beszélgettünk, az sajnos láttuk ma is, hogy mindenféleképpen szükséges, de amit Dani is mondott, ebben a válogatottban járt, tehát ha megnézzük megint csak, hogy milyen játékosok alkotják, akkor ennek a válogatott valamikor random szerűen egy jó eredményt kéne elérni. Szerintem ez nem az olimpiai 7. hely, mert ez nem az eredmény, amire azt mondanám, hogy jó. Ugye az Andrással beszélgettünk a múltkor, tényleg egyszer úgy kell kijönnie, hogy egy éremért játszunk egy világbajnokságon, vagy EB-n, vagy akár olimpián, de ehhez azért szerintem sok minden meg kell változni, és az egyik az MKS-nek a hozzáállása, illetve ugye egy kapitány kérdés, amelyekről mégis nem tudunk semmit, de azt látni kell, hogy én legalábbis úgy láttam, és akkor már beszéltünk, hogy kicsit, mintha tehát lehetne modernizálni ezt a kézlabdát, amit játszunk. Tehát itt lehet beszélni a 7-6 elleni játékról, lehetne arról beszélgetni, hogy nem tudunk esetleg a hatos falon kívül egy másik védekezési szisztémát normálisan alkalmazni, és a többi. Szóval úgy gondolom, amit Tan is mondott, hogy ha ezt a teljesítmény hullámzást meg tudnánk kicsit csak gátolni, akkor szerintem a következő világversenyeken ott lehetünk az elején, de ehhez sok mindent változni kell, és változtatni kell szerintem. Ehhez fontos egy olyan kapitány, aki főállású, és modern kézlabdát játszott a játékosokkal. Itt azért azt kell látni, hogy bár az ugye az utánpótlás sikerek nem garanciák a felnőtt sikerekre, ezt tudjuk, de azért egy potenciál megvan, szóval itt láthatjuk a fiatal játékosokat. Én úgy gondolom, hogy mondjuk bal szélre, jobb szélre szerintem mondjuk, hogy évtizedekig megvannak a játékosok, kapusposzton sincsen problémáink, azért irányító poszton sincsen problémáink, van egy-két poszt, amely kicsit lyukas, de ezeket is próbáltuk betömködni, ugye abban például láthatjuk, hogy beálló poszton is tudunk azért meglepőt lépni, illetve tudunk jó eredményt, vagy jó teljesítményt nyújtani. Szóval ez egy olyan csapat, olyan potenciál rendelkező csapat, illetve úgy mondom, hogy a keretet mondom, a bő keretet, amely nagyobb célokért kellene, hogy küzdjön, de ehhez valahogy nekem még mindig azt hiányzik, hogy valahogy fejben kell majd tovább lépni, mert én azt érzem, hogy hiába jön mi a legjobb játékosok adott esetben a klubokban, ha ezt nem tudjuk csapatként, és csapatként funkcionál, és fejben ezt valahogy megmutatni. És nekem azt veszem észre, legalábbis nekem az a véleményem, hogy fejben szerintem az egyik leggyengébb válogatott vagyunk valahogy, mentálisan, bár ez nyilvánom pont ma nem látszódott, de valahogy nekem ez az átlagos érzésem, hogy nem úgy, mint a fiúknál, a fiú válogatottnál ott azért azt mondjuk, hogy ők azért nagyot mennek, meg nagyon ott vannak. Ezt a lányoknál nem érzem, és ez kéne egy olyan edző, aki esetleg őket ilyen szempontból is tudná fejleszteni, vagy fejlődni, vagy hasonló. Igen, egyébként nekem az előző adásban már nem volt időm, vagy lehetőségem olyan mondani, de én pontosan azt várom el egyébként, amit te is mondasz, hogy
hogy stabilan a legjobb 8 csapat között azért ott legyünk, mert azt gondolom, hogy mindent összevetve ott lenne ennek a válogatottnak a helye, és ebből néhány évente jöjjön ki egy olyan eredmény, ami egy érem közeli helyezés. Tehát, és akkor ne arról beszéljünk, hogy a 2018-as EB 7. helyünknek örülünk még mindig 3 év múlva is, hogy ez volt az utóbbi években a legjobb eredményünk. Tehát, hogy én is ezt várnám el. Pár szót évként beszéltünk, ugye szerintem nagyon mély elemzésben nem érdemes még belemenni, mert azért még mi sem látunk tisztán azzal kapcsolatban, hogy mi lesz itt a következő években, de ugye Elek Gábor nyilatkozata nekem nagyon úgy tűnt, mintha ő nem folytatná ősztől ezzel a csapattal. Görbic Anita viszont nekem picit sokat pontóan mosolygott, aztán lehet, hogy én magyarázok bele olyanokat, amiket nem kellene, vagy amik nincsenek ott, szóval érdekes lesz, hogy hogy alakul ősztől a kapitányi poszt. Ugye azt elmondta Elek Gábor, hogy ők már azért tudják, hogy mi lesz a jövő, és ugye a stúdióban a Hornyák Ági Ferenc Bernadett páros is azt mondta, hogy ők is hallottak már dolgokat, szóval valószínűleg már megvan a megoldás. Várjuk, hogy ezt a szélesebb nyilvánossággal is közöljék. Hát igen, szóval itt, az én olvasatomban is úgy tűnt Elek Gábor, hogy már múlt időben beszélt erről az állásról tulajdonképpen, és azt elhiszem, hogy egyébként biztos benne, hogy ő ezt nagyon szívesen csinálta, és hogy nagyon büszke a lányokra, szóval ezt jó volt hallani egyébként, mert most lehet itt mondani, hogy tényleg Elek Gábor szoktuk szidni mindenki, meg mindenki szidja, de pontosan az ő személye mutatja meg azt, hogy mennyire nem szerencsés Magyarországon klubedzőt választani, főleg, hogyha legalábbis a két nagy közül van, ugye. Mert itt szerintem sokkal-sokkal kevesebb kritika érte volna Elek Gábort, hogyha nem a Fradi edzője lenne. Szóval már pedig azt nem gondolom, hogy le fog mondani a Fradinak a posztjáról, szóval itt egy olyan megoldás kell, ahol a kluboktól független főállású kapitány, aki már edzősködött, és ez nagyon-nagyon fontos hangsúlyozni, szóval én nem gondolom azt, hogy nagyon remélem, hogy nem gondolkodik úgy az MKS, hogy valamiféle klubikont vagy hasonlót fog az válogatott élet tenni. Ide egy olyan szakember kell, akinek van edzői múltja, vannak sikerei, és ugye pontosan arról beszéltünk a múltkor is, hogy szeretnénk látni a válogatott A-ból B-be jut, majd B-ből C-be, de most az olimpián azt láttuk, hogy A-ból eljutottunk, nem tudom, F-be, nagyjából egy nagy ugrással, és ugye ez pontosan azért azt jelenti, hogy valahogy nem muzsikál jól ez az egész, szóval egy olyan kapitány kell, aki ebből a fiatal válogatottból eredményt tud produkálni, vagy legalábbis fejlődést láthatunk, és ez a legfontosabb. Én is ebben egyetértek, mindenféleképpen ilyen kapitány kellene, aki tényleg csak a válogatottnak a feladataira koncentrál, járja a magyar bajnoki mérkőzéseket, figyeli a válogatottak teljesítményét, esetleg a fiatalokat, nyilván elmegy utánpótlás mérkőzésekre is. Hát nagyon jó lenne egy hasonló kaliberű és tudású, akár nyilván külföldi edzőt találni, mint a Kim Rasmussen, és nyilván utána jobban megbecsülni, mint a Dánt, úgyhogy én is kíváncsian várom, hogy hogyan alakulnak itt a hírek a csapat házatájáról, de remélem azért nem kell heteket várni, hogy nyilvánosságra hozzák, hogy ugye hogyan tovább, mert azért nem sokára, ugye decemberben lesz egy világbajnokság, úgyhogy arra is fel kell készülni. Egyébként Dani ugye említette Kim Rasmussent, szerintetek van esély arra, hogy külföldi kapitány lesz ismét a magyar női válogatottnak? Hát ugye ez egy nagyon, nagyon érdekes kérdés, mert ha magyar kapitány, akkor ugye nem sok ember jöhet szóba igazából. Sokat emlékezett Vova lehet az egyik szerintem, aki ugye, hogyha magyar kapitány, akkor abszolút esélyes, mert ő neki azért van szakmai múltja, és ugye edzősködik is. Még Konkol Csabát szokták egyébként emlegetni, szerintem ő sem lenne egy rossz megoldás, ugye azért dolgozott együtt lányokkal is, vannak sikerei is, és ami fontos esetleg, hogy kicsit azért, hogy is mondjam, nyugodtabb lett az évek alatt, és megfontoltabb. Az biztos, hogy nem lehet, tehát én úgy gondolom, hogy ha kapitány is lesz, nem lehet, mert ugye a másik oldal, vagy hát sokat olvasom Ambrose Martin nevét, tehát az egy nagy, nagy lábonlövés lenne. Szóval én úgy gondolom, hogy a Győrből és a Fradiból nem lehet semmiféleképpen semmilyen oda fűződő ember találni, tehát vagy nem lehet oda tenni, aki most jelenleg bármilyen szállal is kötődik a bármelyik klubhoz, mert az megint csak gondokat fog okozni, kommunikálni is nehéz, nem annyira, nem fogadják el, nem fogadja a szurkul, vagy a közönség annyira. Szóval én úgy gondolom, hogy ha a kapitány, ha a magyar kapitány, akkor kettőjük közül kell kiválasztani. Szerintem
az egyiket, vagy a magyar kapitány, bocsánat, ha külföldi, az megint egy másként, és én úgy gondolom, erről már beszélgettünk, hogy nem biztos, hogy az MKS meglépi, ugye én még mindig elmondom, és mindig el is fogom mondani, hogy Rasmussen kirúgása egy óriási nagy baklövés volt, de ezek után nem gondolnám azt, hogy pontosan külföldi választanák, szóval én külföldi választanék egyébként, mert itt azért vannak olyan emberek a tarsolyban, akik nemzetközi sikerre és nem nemzetközi sikert elért emberek. Most szóval... egyébként kik jutnak így eszedbe konkrét nevek, akik nekem most így például, ahogy így beszélgetünk, most így beugrott Helle Tomzennek a neve, aki... Pontosan őt akartam mondani. De tényleg, esküszöm, pont rá gondoltam, hogy ezért neki vannak sikerei, ő egy nemzetközileg is elismert szakember. Válogatottnál is dolgozott. Igen, pontosan, ami szintén fontos, ugye, mert ezért azért tudni kell, hogy egy válogatott felkészítését, a menedzselés az teljesen más feladatokat és kvalitást igényel, mint egy klubcsapatnak az irányítása normális esetben. Szóval ő nálam ő lenne az első számú favorit. A külföldi kapitány, ha meg magyar, akkor a Konkoly és Vova közül kerül neki, nálam legalábbis én szinte gondolom. És arra egyébként láttak esélyt, hogy esetleg mondjuk húz egy váratlant az MKS is olyan fiatal szakemberül a kispadra, akinek a neve talán még előttük is meglepetés lesz? Már kire gondolsz? Tehát, hogy nemzetközi, hát, magyar? Vagy... Egyébként, hát nemzetközi, nem hiszem, hogy hoznak egy 30 éves francia edzőt, tehát az úgy nincs előttem, de akár magyar egyébként, vagy akár én akkor most kimondom, én nem tartom elképzelhetetlennek, hogy Görbic Anita leül szövetségkapitányként a kispadra, mert korábban azért ő is pedzegette, hogy esetleg ambicionálna a posztot. Nekem most ez a somolygás picit sokat mondom, de mondom, simán elképzelhető, hogy én magyarázok bele olyat, ami nincs ott, és lehet, hogy úgy gondolkodnak, mint mondjuk a férfi válogatottnál, nem feltétlen kell egy nemzetközileg elismert edző, hanem össze kell állítani egy olyan stábot, akik jó kiegészítik egymást, és abban legyen egy olyan sportági legenda, aki még azért fiatal, a játékosok egy részére játszott is együtt, megérteti magát velük, szóval, hogy lehet, hogy egy ilyen koncepció lesz majd, és mondjuk a Görbic Anita mellé leül két rutinos másodedző. Hát szerintem teljesen téves lenne ez a megközelítés egyébként, meg ha értem is, hogy miért mondod. Tehát Görbic Anita pontosan az, aki oda ülhet egy edző mellé, és nagyon sokat tud segíteni. Mint önálló szakember, ugye nem is szakember, hiszen nem tudom, egyáltalán van edzői papírja, de ráadásul még egy edzést nem tartott, meg nem is meccse, szóval szerintem ez nonsens lenne, ez abszolút egy öngól lenne. Tehát én megmondom őszintén, ennyire nem tudok szépen fogalmazni, de megpróbálok, szóval ennyire fogalmatlannak nem nézem az MKS-t, hogy Görbic Anitát állítaná egy személyben a válogatott élére. Hogy ő neki helye van egy magyar válogatott stábjában, de szerintem nem kérdés, rengeteget tud segíteni a tapasztalatával, de teljesen más, ugye egy szakmai vezető, aki ezt tanulta, és diplomája van belőle, meg már azért foglalkozott játékosokkal, mint az, akinek ugye egy segítői szerep jut. Szóval szerintem ez abszolút külön kell választani a kettőt, attól, hogy Görbic szerintem a világ egyik legjobb játékosa volt, attól még nem biztos, hogy jó edző lesz, főleg úgy, hogy még nem edzősködött szerintem, ha az információm nem, tehát jók, szóval szerintem is sokat, vagy furcsa volt ez a somolygás egyébként ott a maszk alatt, de ezt nem tudtam mire vélni, én inkább arra gondolok, hogy ő már tudja, hogy mi lesz a jövő, de hogy ő lenne a jövő, azt én nagyon-nagyon-nagyon nem így gondolom. Hát én is úgy gondolom, hogy mindenféleképpen olyan ember kellene, aki se a Ferencvárosnál, se a Győrnél nem tölt be pozíciót, mert ugye láthattuk, hogy ugye Elek Gábor vetette most itt a válogatottat, hogy minden kerethirdetésnél ezek az állandó feszültségek előjöttek, tehát hogy miért van ennyi fradista, stb. Tehát mindenféleképpen olyan kellene, aki ugye nincs a két csapat házatáján betöltött pozícióba. Tehát szerintem ezen az egyik legfontosabb, hogy olyan kapitányt választanak neki, sem a Győrnél, sem a Ferencvárosnál nem tölt be kulcspozíciót. Szerintem ez lenne az első lépés. Ez a minimum, ez a számomra is a minimum, mert egyszerűen láttuk, hogy még ha lehet vitatkozni egy-két poszton is, de ez a legjobb magyar válogatott nagyjából. Tehát egy-két pozíció talán tényleg lehet vitatkozni, de azért a nagyján nem lehet vitatkozni, és
Ráadásul jövőre azért már ugye kettővel kevesebb fradista lesz ebben a keretben, holott, ha ugyanaz marad a keret egyébként, ugyan Sacil és Háfra is eligazol ugye Győrbe, szóval én úgy gondolom, hogy a szurkolóknak is jobb egyébként, mert itt a folyamatos vitázás és egymás, tehát a gyűlöködés az egyszerűen kézzel tapintható itt a különböző internetes fórumokon, online formában, és ennek nem szabadna így történnie. Ezért is gondolom azt, hogy egyáltalán, meg hát ugye kit, nem hiszem, hogy Ambrose Martin most már felkérnék Elek Gábor után, szóval az is nonsens lenne szerintem. Görbic Anyuta elsődleges szakmai vezetése is szerintem nonsens lenne, szóval én úgy gondolom, hogy a két top klubtól független vezetőt kell találni, aki fiatal, mondjuk így, hogy fiatalabb, vagy tapasztalt, tehát vagy fiatal, és már vannak eredményei, vagy koncepciója van, vagy egy tapasztaltabb, aki azért nem olyan erős. Tehát itt én úgy gondolom, hogy nem egy olimpiai ciklusba kell gondolkodni, legalábbis így gondolom, hanem legalább két, tehát egy azért hosszú távú megoldás kell. Láthattuk, hogy a top válogatottok élén egyébként ugyanazok a szakvezetők vannak már most 1000 éve, akkor is, hogyha esetleg egy-egy ciklusban rosszabbul szerepelnek. Tehát itt a Krumpholz az tényleg volt, hogy azt hiszem talán csoportból sütöttek tovább, de azért közben azért megnyert pár VB-t is, ugye pontosan az érvényes a Norvégiára is, vagy akár a férfi vonalon Norvégiára, szóval én úgy gondolom, hogy itt egy hosszabb távú döntés kell, és olyan döntés, amit ezt már akkor is elmondtam, amikor ez kifejlődött, hogy olyan ember kell találni, aki mellett kiáll az MKS, és akkor is kell az MKS, hogyha éppen rosszabbul alakulnak a dolgok, és a szurkolók szét akarják szedni őket, akkor is ki kell állni mögötte. Tehát ha úgy gondolják, hogy valaki jó, akkor ne egy rossz eredmény, vagy a szurkolói nyomás hatására váltsanak le kapitányokat, mert az sem optimális. Én ezt akartam egyébként kérdezni, hogy tök jó, amit mondasz, meg egyet is értek vele, csak nekem ez egy picit így Magyarországon idillinek tűnik, hogy azt mondjuk, hogy tessék, itt van XY, ő lesz a szövetség kapitány a következő 8 évre mondjuk, mert két olimpiai ciklusban, ugye most egy 3 éves ciklus fog következni, de hogy én azt gondolom, hogy ha most kineveznek akárkit, és ilyen majd a decemberi világbajnokság, és ott mondjuk nem szereplünk jól, akkor ugyanúgy a fejét fogják követelni annak az akárkinek, tehát hogy picit ebben mi is hibásak, hogy már nem úgy mi, hogy mi hárman, hanem így a magyar közvélemény. Hát igazából, hogyha most úgy teljesen új kapitány lesz, aki teljesen független ettől a szakmai stábtól, akkor az is nonsens lenne, ha ez bárki a fejét követelne, mert a világban is nem úgy szereplünk, szóval mi, ami fél év múlva lesz nagyjából, sőt, már ezért első, hogy valami lesz a változás egyébként, tehát abban sem vagyok biztos, még Elek Gábor múlt időben is beszélt, de ennek így kell történni, tehát ez normális, mert így van. Tehát hiába, hogy a magyar közvélemény ilyen, meg olyan, meg ennyire kritikus, de ha most kinevezünk valakit, egy új szakmai stábot, annak időt kell adni, szóval, és akkor igenis úgy kell történnie, hogy fel kell áldozni ezt a világbajnokságot a fejlődés érdekében, meg kell találni egy új csapatot, egy új gerincet. Sajnos azt kell mondanom, hogy vannak a játékosok, akitől talán meg kell válni, mert ugye elején, hogy nem is vállalják a következő ciklust, vagy már visszavonnak a válogatottságtól, ezt is el tudom képzelni, és egy olyan fiatal válogatottat kell építeni, amely középtávon eredményes lehet, de hosszú távon is van olyan kifutási lehetőség, hogy bizony igenis éremért kéne játszaniuk, mert ugye amiről beszélgettünk, hogy pénzparipa fegyver adott, tehát infrastruktúrálisan szerintem a világ elitjébe tartozunk, ebben egészen biztos vagyok, úgyhogy már csak egy-két dolgon kéne változtatni, főleg az MKS-ben, és akkor ott lennénk a toppon szerintem. De ehhez az kell, hogy igenis egy-két világversenyt, akár az első két világversenyt az építkezés jegyében feladni, vagy hát úgy mondom, hogy feláldozni, és nem foglalkozni, hogy hanyadikok leszünk, hanem igenis építkezik el, és a végeredménynek kell számítani, ami például, ugye, mint a Dél-Korea esetében, azt hiszem, ők építkeznek mindig tudatosan olimpiai ciklusokra. A következő olimpiára legyen olyan csapatunk, amely már azért nem kell őrülni, nem annak kell őrülni, hogy tovább jutott a csoportjából, hanem amiatt kell idegeskedni, hogy elveszítettük a bronzmeccset. Igen, meg hát, szerintem, amit mond, bocsánat, én majd utána mondhatod, csak hogy nekem annyi még ehhez, hogy az lenne még a fontos, hogy azzal az új emberrel azért lássuk, hogy mit akarunk játszani, mert nekem ez hiányzik leginkább az elmúlt másfél évben, mondjuk mióta a Kim Rasmussen-t menesztették, mert a Rasmussen-nel oké, az eredmények nem voltak mindig rendben, ez így van, hát a tényekkel nehéz vitatkozni, jöttek a 10+ helyezések. Viszont
én a Kim Rasmussennél mindig láttam, hogy mit akarunk játszani. Támadásban, ugye a szélső játékunkat nyugodtan kijelentettük, hogy ő építette föl, miközben előtte meg évekig arról beszéltünk világversenyekkel, hogy mi egyáltalán minek alkalmazunk szélsőket, ha egyszerűen nem vagyunk képesek kijátszani a szélre a labdát. Védekezést azért elég korrektet épített, tehát hogy ott én láttam, hogy mi a terv, hogy hova akarunk eljutni, és ebbe bizony néha, zárójel sokszor, csúszott hiba. De hogy én itt az elmúlt egy-másfél évben ezt nem láttam, hogy mi az a koncepció, amely mentén elindulunk, és ez simán lehet, hogy amiatt van, mert hogy ők is tudták már, mint az Elek Gáborék, hogy ez egy ilyen átmeneti megoldás, ami alatt komoly játékot nem lehet építeni, a tutikat lehet elővenni. Szóval nekem még az lenne a fontos, hogy akit kinevezünk, ő egy ilyen szilárd elképzeléssel jöjjön, amiben ha az elején hibák is csúsznak, amellett kitart. Igen, hát erről beszéltünk, igen, hogy a legfontosabb, hogy lássuk, hogy A-ból B-be hogy jutunk el. Mert ugye most például jutottunk ki, talán a norvégokon a G-be vagy F-be, de ugye nem volt átmenet, tehát ez egy kiugró eredménynek tekinthető a látottakat tekintve. De a legfontosabb igenis az, hogy pontosan, hogy lássuk, hogy mit akarunk. Tehát azért, ha megnézik a szövetségkapitányokat, vagy hát akár a klubedzőket is lehet tudni, hogy mit játszik egy csapat. Tehát itt lehet a norvégoknál, a franciáknál, a dán fiúknál, tehát mindenit lehet látni, hogy mit játszanak, mennyire vállal fel rizikót, például tudjuk, hogy mondjuk Nikolaj Jakobsen például abszolút bevállalja szívesen ezeket a rizikókat, és ha éppen úgy adódik, akkor 7-6 ellen játszik végig, mert itt van olyan anyja van, de tudjuk, hogy ezt tudják játszani. Szóval ez lenne a legfontosabb, hogy lássuk, hogy van egy alapjátékunk, van egy olyan védekezésünk, amely tudatosságra épül, van ugye úgy szintén ugye a kapus is védekező fal közötti kémia megvan, látjuk, hogy mondjuk játszhatjuk a széleket, látjuk, hogy mi a beállónak a szerepe, látjuk, hogy van esetleg tudatos lerohanás, mert az nem mindig van, vagy nem mindegyik válogatottnál van egyébként, a visszarendeződés is megoldott, és a többi, tehát lehet ezzel dolgot mondani. Az én is úgy gondolom, a legfontosabb az, hogy egy olyan edző kell, aki a modern kézlabdát játsza, de tudatos kézlabdát is emellett, hogy látjuk, hogy tudjuk jól, hogy mi következik, és igazából a legfontosabb, hogyha mondjuk a balátlövő helyére jön egy másik balátlövő, ő tökéletesen ugyanúgy fogja tudni az egészet, mert belepasszol abba a szisztémába, amit hosszú idő alatt majd kialakítunk, és ez rendkívül fontos. Igen, és ugye a Várk is lesz a szövetségi kapitány, nyilván nem sok ideje lesz a világbajnokság előtt a csapattal együtt dolgozni, ugye jönnek a bajnoki meccsek, jön a BL, ugye ez a világbajnokságot valószínű be kell, vagy be lehet áldozni annak érdekében, hogy a csapatot felépíteni, hogy a jövő évi, meg az utána lévő világversenyeken, amikor bár ugye fontos lesz az is, hogy a párizsi olimpiai szempontjából hanyadik helyen végez a csapat, hogy tényleg ezek a feladatok tényleg flottul működjenek. Úgyhogy ha bárki is kinevez a szövetség, akkor ne az legyen, hogy mondjuk a világbajnokságon megint elérünk egy vállalhatatlan eredményt, jó, akkor megint keresni egy másik kapitányt, hanem akkor tényleg ezt a decemberi VB-t be lehet arra érdekében áldozni, hogy a csapatot tovább építeni, amit Zoli is elmondta, hogy ezek a dolgok működjenek, és akkor utána tényleg a következő világversenyeken akkor már úgy mehetünk, hogy tényleg komoly eredményt elérni. Hát ebben reménykedünk. Azt gondolom, hogy ennél okosabbak most nem tudunk lenni a tények ismerete nélkül, de nyilván ahogy majd megérkezik a bejelentés, meg ahogy egyáltalán körvonalazódik, hogy mi lesz a következő időszakban a névvállalkozó terén, majd fogunk beszélni erről. De egyelőre akkor gratulálunk a lányoknak ehhez a mérkőzéshez, meg hát azért végül ehhez az olimpiai szerepléshez is, hiszen tulajdonképpen az elvárásokat teljesítették, az más kérdés, hogy ebben azért voltak nagyon jó, meg nagyon rossz pillanatok, de összességében azért kijött egy összkép, mi pedig majd hamarosan ismét jelentkezünk, addig is sziasztok! Épp volt, csajok, sziasztok! Sziasztok!